állunk. Bármi bekövetkezhet, tehát idén először a háború valószínűsége sokkal nagyobb, mint korábban volt, de ha erre sor kerül, egy olyan láncreakció következhet be, amit ma nem lehet kiszámítani. Egy utolsó dolog. Azt is látni kell, hogy ahhoz, hogy Iránt szétverjék, ahhoz egy rendkívül nagy létszámú szárazföldi erő is kell, a hangsúly az is olyan van. Csak hogy az amerikai haderő döntő része le van kötve Irakban és Afganisztánba, tehát ha és amennyiben erre sor kerül, akkor az Egyesült Államok szárazföldi erőinek zöme úgy le lesz kötve, hogy nem biztos, hogy az Egyesült Államok többi stratégiai céljait képes védeni, és azokat biztosítani az USA számára, és itt egy hosszú lista következne. Hát abból indulok ki, hogy az Európai Unió ki van téve az oroszoknak ugye a gázszállításokat illetően, tehát az oroszok ezért nem érdekeltek, hogy Irán felszabadítsa a gázmezőit. Ha abból indulok ki, hogy Amerikának az Európai Unió a legnagyobb gazdasági vetétársa, tehát nem érdeke, hogy Iránból olcsóbb gázt kapjon, és hát még egy dolog, hogy amit eddig az Egyesült Államok, a washingtoni zsidó lobby és Izrael akart, az mind bekövetkezett. Irak, Afganisztán, hát Tony Blair éppen az elmúlt hetekben ismerte be, hogy valóban hazugságon alapult az iraki háború, nem volt se tömegpusztító fegyver, se Al-Qaida kapcsolat, ennek ellenére ő még most is támogatná ezt a több százezer halottal járó háborút. Hát akkor nem mindegy, hogy mi itt most beszélgetünk, és ők meg megnyomják a gombot. Ez egy érdekes kérdéssor Tony Blairről. A Tony Blair nyilvánvalóan hazudott. Hiszen azért én már egyszer elmondnám újra. Irak esetében nyilvánvalóan voltak tömegpusztító fegyvereik, amikor a szövetségesek bementek, vagy nem voltak, vagy nem találtak. Az Al-Qaida az első perctől kezdve nyilvánvaló csacsiság volt, hiszen egy diktátornak nem kell az Al-Qaida. Nem beszélek a síita-szunita ellentétekről. Mondom máshogy. A Saddam Hussein a saját titkosszolgálataival mindent, amit akart, el tudott érni, neki nem kellett az Al-Qaida. A Tony Blairnek nyilvánvalóan nem volt nagyon rossz szó a bátorsága, de bátorsága ahhoz, hogy most kimondja, hogy a politikája csőd volt. Ha ezt kimondaná, akkor önmaga és pártja alatt vágná a fát, ezt nem teszi meg, azt mondja, hogy újra ezt tenné. Ez viszont azt jelenti, hogy a munkáspártot a következő választásokon nehéz helyzetbe hozza, és a saját korábbi nimbuszából, ami még maradt, azt felszámolta. Talán egy utolsó mondat Iránhoz. Annyit látni kell, mindent meg lehet csinálni, Irán középhatalom, a világon egy szuperhatalom van, az USA, de Irán nélkül lehetetlen a rendezést elérni Irakban. Az iraki vezetés nagy része síták Iránba tanultak, lehetetlen a rendezést elérni Afganisztánba, és lehetetlen a rendezést elérni a Közel-Keleten. Tehát itt nagyon-nagyon összefügg minden mindennel, amikor valaki a katonai csapást választja, vagy nem választja, akkor tisztába kell lenni, hogy Indiától a földközi tengerig a térség meg fog mozdulni. Hogy hogyan, az első lépést lehet látni. A másodikat valami zsenialitással, de a harmadiktól lehetetlenség. De akkor most már értem, miért kerüli Obama Európát. Megkapta a Nobel békedíjat előre, holott háborúra készül, megkapta már a musicalekben is a főszerepeket, nincs nála rokonszenvesebb elnök elvileg, és ehhez képest lehet, hogy belerángat egy óriási háború láncolatba, lehet, hogy visszasírjuk Busht. Ez egy érdekes kérdés, a nyugati sajtósóra ezt teszi föl. Én egy picit máshogy közelíteném. Obama bejelentette, hogy nem hajlandó eljönni az Európai Unió USA közti csúcs találkozóra. Miért? Mert elmondta azt, hogy ezeknek a csúcs találkozóknak semmi értelme. Elmondta azt, hogy jelenleg 4 elnöke van az Európai Uniónak, kikkel tárgyaljon. A belga elnök az egy rendkívül aranyos bácsika, de súlytalan, színtelen, nem akarok tovább menni. A külügyminiszter, az Ashton Nagy-Britanniából rendkívül szimpatikus, semmilyen tapasztalat nincs mögötte. A 3-as elnökségekből lehetetlen tudni, hogy mi jön ki, és az utolsó csúcs találkozó számára azt jelentette, hogy minden európai ország kirincsel, hogy 4 szem közt találkozzon a főnökével, hogy az Európai Uniós találkozásokkor nincs közös Európai Uniós álláspont, és hogy állandóan meghívja Európa különböző ünnepségekre. Berlini fal, második világháború, és azt mondta, hogy ebből elege van. Zárójel, az európai politika is úgy érzi, hogy az Európai Uniót egységesíteni kéne, nem tudja. Én nagyon sokszor elmondtam, hogy nincs olyan külpolitikai állásfoglalás, ahol ma szinte nincs olyan, ahol Európai Unió a közös álláspontja lenne, tehát a Bush álláspontja az, hogy köszöni nem, majd eljön, ha NATO csúcs lesz, tegyék akkor az EU csúcsot, és akkor a kettőt egy füst alatt le tudja. Ez egy óriási kritika Európának. Európa, hogy tud ebből tanulni, kétségeim vannak, és tudomásul kell venni, hogy az Európai Unió már nem a világ motorja, és nem a világ legfontosabb térsége. Busht mondtál, de
Obamát értetted alatta. Lehet, hogy tényleg visszasírjuk. Most Gyurikám, köszönöm, hogy itt voltál. Volt. Én is köszönöm szépen. Velünk él a történelem. Kitörés 2010. Mindig örömmel adok hírt munkatársaim rendkívüli sportteljesítményeiről, mert épp testben épp csak a lélek, és a nemzetnek testben és lélekben egészséges fiatalokra és idősekre van szüksége. A budai kitörés 65. évfordulójára ismét emlékmenetet tartottak, lelkes, jó kondiban lévő, a múltat nem feledő, az elődök emlékét ápoló fiatalok, és nem csak fiatalok. A 60 és 35 kilométeres távot hóban, fagyban, éjszaka, sötétben tették meg. Köztük volt az Echo két munkatársa is, Takács Veronika riporter és Borbély Viktor vágó kollégám, akit a világpanorámából is ismerhetnek. 1945. február 11-én este 8-kor 43.900 magyar és német katona, Buda és a budai vár megmaradt védőserege a budai hegyeken át megpróbálta áttörni a szovjet ostromgyűrűt a Vértes, a Gerecse és a Pilis irányában. Vagy 16 000 embernek sikerült ez, de az óriási haditechnikai és mintegy 4-szeres számbeli fölényben lévő szovjet csapatok iszonyú pusztítást végeztek a gyalogmenekülő katonák között. A Pilist például alig 700-an érték csak el. Az egykori kitörés útját ma is ismeretlen magyar katonák sírja szegélyezi. Aki szokott kirándulni a budai hegyekben, mint a mi családunk, ismeri a sírokat. A kitörés egyik útvonala a környékünkön, a Zsámbéki medencén átvezetett Perbálon keresztül Mány és Szomor felé. Sok-sok emlékét találom máig annak a szörnyű menetnek. Még most is kimos az eső időnként a dülőutak földjéből katonagombokat, repeszeket, töltényhüvelyeket, rozsdás karabé és géppuska lövedékeket. Az egykori géppuskafészkek és bombakráterek is láthatók még a halálút mentén. Sőt, egyszer a szántásban egy éles, fel nem robbant légvédelmi gránátot is találtam. Tán éppen a környéken szolgáló Josef Ratzinger bajor légvédelmi tüzér lőtte ki szovjet, amerikai vagy brit bombázóra. Mekkorát fordult a világ. Josef Ratzinger bajor légvédelmi tüzér ma római pápa, 16. Benedek néven. Németország manapság az USA leghívebb kiszolgálója, amerikanizált Atlanti szövetségese az európai szárazföldön. Németország az amerikaiak által még mindig megszálltan, de megszállottan veszíti el önazonosságát. Az egykori antifasiszta Szovjetunió eltűnt, jogutódja, Oroszország vezetése pedig antiliberális és 65 évvel ezelőtti szövetségeseivel nem egyezik, viszont a németekkel nagyon is, főleg gázügyekben. Minden megfordult, és ahogy világunk áll, fordulhat úgy, hogy egy nap az oroszok szabadítanak majd meg minket azoktól, akiket 65 esztendeje ránk szabadítottak felszabadítás címén. Holott csak elszabadították a pokolt. Azon a hajnalon én is megnéztem a kitörés emlékmenetet. Aztán hazafelé tartván szintén kutyát sétáltató, kedves idős ismerősömmel találkoztam. Kiderült, gyermekfejjel látta, átélte a szörnyűségeket, házukat lebombázták, s ők éhezve a szétlőtt német hadtáp elpusztult lovait vágdosták föl, hogy megegyék, amiről Krudinák Alajos is beszélt pénteken. Kedves ismerősöm édesapját elvitték a szovjetek, hogy előttük menjen, ha lőnének rájuk, vagy alá lenne aknázva az út. A várban és környékén olyan iszonyú volt a pusztítás, hogy még az aszfalt is megolvadt. A szovjet tiszt ekkor megjegyezte, Moszkvánál is ugyanez volt, 1500 kilométerre Budától. Szóval emlékezzünk erre, amidőn Irakban, Afganisztánban, és ma holnap talán Iránban, Jemenben, Pakisztánban, s még ki tudja, hol háborúzunk majd. Hogy eljöhetnek a budai várig azok, akikkel szemben ma olyan nagy a fölényünk. Vagyis a minket oda küldők fölénye. Donkanyar, Eufrátesz kanyar, minden változik, viszonylagos. Az viszont fix, hogy pénteken este 9:30 is lesz világpanoráma. A Detroit, Jemen, Pakisztán szálat próbáljuk fölgöngyölíteni. Egy biztos, az amerikai titkosszolgálatoknak mindenképpen siker, hogy a merénylő följuthatott a gépre. Akkor is, ha segítették, akkor is, ha nem.
Köszönöm megtisztelő figyelmüket Somersettől, New Jersey-től, Bács-Kossuth falváig, Szexártól Kehidáig. Viszontlátásra pénteken!